A rendezvény résztvevői az Auschwitz-i koncentrációs táborban 1944-ben meggyilkolt 2900 romára szintén emlékeztek. A szónokok hangsúlyozták, azért is fontos az emlékezés, hogy többé ne történhessenek ilyen tragédiák. V iných koncoch sveta aj dnes sú ľudia vraždení, možno pre názor, možno pre náboženstvo, jednoducho preto, že sú iní. To znamená, neplatí, že história sa nemôže opakovať. A práve, aby sa neopakovala, tak si musíme pripomínať práve takéto tragédie, akými sme prešli počas druhej svetovej vojny. A szlovák parlament a közelmúltban elfogadott egy törvényt, amelyben több zsidó vagy roma holokauszttal kapcsolatos emlékhely meglátogatását ajánlják iskolások számára. Ezek közé bekerült a 2006-ban felavatott dunaszerdahelyi roma holokauszt emlékmű is. Ez számomra rendkívül nagy jelentőséggel bíró érték, mert hiszen Dunaszerdahely városa, mint amint mindig mondjuk is, hogy a tolerancia városa, első ízben sikerült egy országos emlékművet megépíteni, ami most már a köztudatba belekerült. A megemlékezésen intézmények, szervezetek és pártok, valamint hét ország szlovákiai nagykövetségének képviselői vettek részt, akik a rendezvény végén megkoszorúzták a roma holokauszt emlékművet.